Exkluzív interjút adott a Fókusznak Pák Imre. A milliárdos műgyűjtő televízióban elsőként nekünk mondta el véleményét a Munkácsi festmény botrányról. Az Amerikában élő magyar üzletember Long Islandi otthonában tabuk nélkül beszélt a közelmúltban kirobbant és nagy port kavart ügyről. A konfliktusról, ami közte és a magyar állam között ma is tart. Szerinte senkinek sincs joga megtiltani, hogy a Golgota tulajdonosaként odavigye Debrecenből a képet, ahová akarja. Azt mondja, 9, illetve 6 helyett akár $2 millió is odaadná a képet egy feltétellel, és kikéri magának, hogy ezzel ő zsarolna. Pák Imre Amerikában élő magyar származású műgyűjtő, közismert Munkácsi rajongó, világhírű festmények egész sorának tulajdonosa. Munkácsi híres trilógiájának darabjai például neki köszönhetően láthatóak egyszerre az egyik debreceni múzeumban. A konfliktus ott kezdődött, hogy az állam ajánlatot tett a Golgotára, majd 2 évvel később közölte, hogy csak jóval kevesebbet hajlandó fizetni érte. Amikor a tulajdonos keveselte az összeget és el akarta vinni a képet, bejelentették, hogy védetté nyilvánítják azt, és nem engednek a zsarolásnak. Nekem igazából a metódussal van probléma, a bunkósbot metódusával, és bizonyos kijelentésekkel ezzel kapcsolatosan. Például azt, hogy nem hagyjuk magunkat zsarolni. A műgyűjtő nem először adott exkluzív interjút a Fókusznak. Ezúttal is Long Islandi otthonában fogadott minket. Mint meséli, a Munkácsi festmény eladásáról 2 éve tárgyal a magyar kormány illetékeseivel. Eléggé hosszú tárgyalás után megegyeztünk egy árban, ami $9 millió volt. Ami mai árfolyamon kicsit több, mint $2,5 milliárd forint. 2015-ben a vételi ajánlat azonban már $3 millió kevesebbről, $6 millió szól, ami átszámítva $1,692 milliárd forint. Pák Imre azt állítja, ezt olyan szakértők tartják reálisnak, akik szerinte nem függetlenek, pedig a jogszabály ezt írja elő. Az egyik például a Nemzeti Galéria munkatársa, művészettörténész, nem is értékbecsűs. Ő a Bán László úrnak a munkatársa, Bán László úr pedig a értéktárprogram kuratóriának a tagja. A másik 2-vel a Nemzeti Bank most vagy közvetlenül, vagy közvetve üzleti kapcsolatban van, hiszen ők mozognak ezen a téren, és ők töltik fel majd az értéktárprogramot műkincsekkel. A Magyar Nemzeti Bank értéktár programja hivatott arra, hogy műkincseket vásároljon a magyar állam számára. A Nemzeti Bank vásárolta meg például Tiziano egyik festményét $4,5 milliárd forintért egy magyar gyűjtőtől úgy, hogy előtte védetté nyilvánította a képet. A volt tulajdonos ezután így nyilatkozott a Fókusznak. Ezért amennyi odaadtam nekik, nagyon olcsón adtam oda. 4-szer ennyit kaptam volna érte. De térjünk vissza a Munkácsi képhez. 2013-ban a magyar állam és Pák Imre úgy állapodtak meg, hogy a kép megvásárlásába bevonják a világ egyik legnagyobb aukciós házát, a Christie's-t. Pák Imre alá is írt erről egy megállapodást a világhírű aukciós házzal. Itt a Christie's-nek az értékbecslése, ami $10 millió euróról szól, és talán ez egyik legkomolyabb a Fine Art Asset Management-től, ami megint csak $10 millió szól. Ezt meg kell, hogy találjam. Tessék. Pák Imre azt állítja, hogy őt a másik világhírű aukciós háza Sotheby's is megkereste azzal, hogy hajlandó lenni eladni a Golgotát. A kikiáltási ár ismét $10 millió, de a műgyűjtő szerint egy orosz magánszemélytől is érkezett egy ajánlat. Közben Gerhard Ferenc, a Magyar Nemzeti Bank alelnöke hazugsággal vádolja Pák Imrét, és azt állította egy internetes hírportálnak, hogy ők semmilyen értékbecslést nem láttak Pák Imrétől. Én ezeket az értékbecsléseket elhoztam az első tárgyalásra, és kiraktam az asztalra. Az, hogy Gerhard úr talán nem vette őket figyelembe, hát ez talán az ő baja. Pák Imre azt mondja, a Golgotára 2 évvel ezelőtt a Szépművészeti Múzeum és a Nemzeti Galéria is rendelt értékbecslést a világ egyik legelismertebb cégétől. Miután pedig a kép tulajdonosának a hozzájárulása kellett ahhoz, hogy ezt elvégezzék, így természetesen erről tájékoztatták Pák Imrét. Itt van a megrendelője az értékbecslésnek. Itt van a dátum. 2013. december 2-án volt. És tovább jön az értékbecslés. Itt van a felbecsült érték,
és itt van a kép, amelyet felbecsültek. Megkerestük az Amerikai Értékbecslők Országos Szövetségét, amelyet 1949-ben alapítottak New Yorkban. Ahhoz, hogy valakinek hitelképessége legyen a szervezetünkben, legalább 5 éves gyakorlatának kell lennie azon a területen, ahol a felbecslést adja. Aki ilyen feladatra vállalkozik, attól elvárjuk, hogy legalább 3 jelentős értéktárgy felbecslését fel tudja mutatni. A magyar állam úgy döntött, hogy ha Pák Imre nem adja el a festményt $6 millió, akkor védetté nyilvánítja azt. Ez azt jelenteni, hogy a képet nem lehet eladni külföldinek, és nem lehet kivinni az országból. Pák Imre szerint a kép nem rendelkezik olyan paraméterekkel, amelyek jogalapot teremtenének erre. Nem Magyarországon készült a kép, hanem Párizsban. Nem magyarországi személy megbízásából készült, nem magyar személyt ábrázol. Tudniillik, Krisztus nem a Gellért hegyen feszítették meg. A magyar állam nem most első ízben próbálkozik a kép megvásárlásával. A Golgota előző tulajdonosával, Julian Beck magyar származású kereskedővel is tárgyaltak már. Őt is felkerestük Southamptonban. Valamikor a 90-es évek elején a magyar állam kijelentette, hogy őket is érdekelni a kép megvásárlása, és ugyan én $1 millió kértem érte, ők hajlandók voltak fizetni $300,000. Ez egy nevetséges ár volt. Én már Amerikában is jobb ajánlatokat kaptam ennél. A Golgota című festmény Munkácsi Krisztus trilógiájának középső darabja. 1887-ben maga az alkotó is részt vett az amerikai bemutatón. Az Egyesült Államok akkori elnöke, Grover Cleveland személyesen fogadta Munkácsit a Fehérházban, és a kép itt Amerikában talált vevőre. Párizsból hozták 1887-ben egy kiállításra, ahol a Wanamaker megvette. Ha jól tudom, $175,000 körül volt az ára, ami ma olyan $40-50 millió ér. Az amerikai milliómos vette meg a Krisztus Pilátus előtt című képet is, a trilógia első részét. A Golgota árával egyébként Munkácsi vezeti a világranglistát, hiszen nem sok festőnek fizettek a képért még életében ennyi pénzt. A Golgota Julian Beck jóvoltából került Magyarországra. Ő volt az, aki felajánlotta kiállításra a Magyar Nemzeti Múzeumnak 1991-ben. A képet az akkori főigazgató Fodor István fogadta. Ő vállalta a visszaszolgáltatási kötelezettséget is. Mi hatalmi szóval a képet itt tartjuk, hát ez föl sem merült akkor. Én bennem se. Hát nem a miénk, azt nem szabad itt tartani erőszakkal. Fodor István jogellenesnek tartja a Golgota védetté nyilvánítását. Ezáltal nem leszünk mi magyarok föltétlen garanciái annak, hogy a kiállításokra kölcsönadott tárgyakat vissza is adjuk. Ez egyébként hallatlan, én ezt nem is tudom elképzelni. Egyébként oka sincsen. Tehát ugye mondják, hogy a magyar képek legyenek Magyarországon. Miért? Az impresszionistákat a kutya nem ismerné, hogyha a franciák nem adták volna őket el már régen. Pák Imre azt mondja, a $9 millió helyett akár 2-ért is odaadná a Golgotát, de csak akkor, ha ezt az összeget általa is elismert, független értékbecslők állapítanák meg. Azt is felajánlotta, hogy megegyezés esetén a teljes 52 darabból álló Munkácsi gyűjteményt letétbe helyezi a magyar államnál. Így szabadon állíthatják ki az összes képet, amelyekre vonatkozóan elővásárlási jogot is biztosít. Gerhard Ferenc, a Magyar Nemzeti Bank alelnöke egyértelmű választ adott Pák Imre ajánlatára. Erre írásban kaptam is egy választ, hogy őket a Munkácsi gyűjteményem nem érdekli. Én csodálkozom, mert az én Munkácsi gyűjteményemben vannak olyan képek, mint az Ásítóinas, és azért van még az 52-ből legalább 35 olyan, ami nélkül Munkácsi művészetét teljességében a Nemzeti Galéria nem tudja bemutatni. A Golgota jelenleg a Debreceni Déri Múzeumban található. Pák Imre azt mondja, az elmúlt 13 évben, amióta ő a tulajdonosa a képnek, még soha nem kért bérleti díjat a magyar államtól vagy a múzeumtól. Én egy elkötelezett Munkácsi kedvelő vagyok, és én azért csinálom, mert ez jó Munkácsinak, jó a képeknek, és jó a vendégeknek is. Pák Imre továbbra is hajlik a megegyezésre, közben azonban jogi úton megtámadja a Munkácsi kép védetté nyilvánítási eljárását. Álláspontja szerint a magyar államnak nincs joga megtiltani a Golgota tulajdonosának, hogy a képet kivigye az országból.